napot kívánok, híreink következnek. Az ügynöktörvény átfogó módosítását javasolja az MSZP. Hiller István, a pártelnöke elmondta, olyan jogszabálytervezetet készítenek elő, ami lehetőséget biztosít a történeti levéltár állambiztonsági iratainak korlátozás nélküli megismerésére. A Fidesz támogat minden olyan javaslatot, amelynek célja a közélet megtisztítása, reagált az MSZP kezdeményezésére Demeter Ervin, volt titkosszolgálati miniszter. A politikus reméli, nem fordulhat elő még egyszer az, hogy egy egykori állambiztonsági tiszt lehet Magyarország miniszterelnöke. Tagadta a terhére felrótt vádakat Molnár Csaba, a Kulcsár ügy egykori nyomozója a Fővárosi Bíróságon. A szervezett bűnözés elleni igazgatóság pénzmosás elleni osztályának volt vezetőjét vesztegetéssel, hivatali visszaéléssel és államtitoksértéssel vádolják. A Fidesz szerint a miniszterelnöknek lehetősége van arra, hogy megakadályozza a tiszai cián szennyezéseket. Megyesi Balázs elmondta, azt kérik a kormánytól, hogy a tiszai emberek egészségét válassza, amikor december 17-én Magyarország az Európai Unió teljes jogú tagjaként dönt majd Románia uniós csatlakozásáról. A Fidesz zöld tagozata és a Fidelitas a Vörösmarty téren demonstrált a természeti katasztrófák ellen. Kiírták az első tendert a 4-es metró Barostéri megállójának szakaszára. Demszky Gábor főpolgármester tájékoztatása szerint ennek megépítése 300 milliárd forintba kerül majd. Az alagút fúrás várhatóan 2005 végén kezdődik. Az év végéig várhatóan elkészül a városi közlekedéspolitikai koncepció. Ez szerint elképzelhető, hogy a londonihoz hasonlóan útdíjat vezetnének be Budapesten is. A városban forgalomcsökkentéssel és a parkolóhelyek csökkentésével akarják mérsékelni a személygépkocsi forgalmat és a környezetszennyezést. Minden 4. településen javítani kellene az ivóvíz minőségén. Leggyakrabban az arzén, a vas, az ammónium tartaloma túl magas. Minden 10. magyarnak például a megengedettnél magasabb arzéntartalmú vezetékes víz jut. A vízvezetékek több mint felét ki kellene cserélni, mert azok nagy része azbesztcementből készült és már elöregedett. A helyzet javításához több 10 milliárd forintra lenne szükség, de a szaktárca egyelőre minimális forrást biztosít. Elektromos zárlat okozta a Márkushegyi robbanást. Az oroszlányi szénbányák bányaüzemében 2 villanyszerelő dolgozott, amikor felrobbant a trafóház. Őket életveszélyes sérülésekkel szállították kórházba. Most nézzük, milyen időre számíthatunk. Köszönöm figyelmüket! A Pókerarc stúdiójában köszönti Önöket a két műsorvezető, Vágó István és Sebestyén Balázs. Jó estét kívánok! Köszönjük szépen! Hát kérem szépen! Elindul a hosszú menetelés, 1-2 napig együtt leszünk, kedves Balázs. Meggondoltad te? Sokáig, 43 napon keresztül együtt leszünk. Így is van. Azért az nagyon Hát, hogyha jó lesz, igen. Így van. Nos, hát sok szeretettel köszöntünk mindenkit itt a Pókerarcban, az 50 millió forintos kérdés-felelet játékban, ahol, és ezt nagyon sokszor fogjuk majd mondani, nem kell minden kérdésre helyesen tudni a választ, hogy az ember megnyerje a fődíjat. Viszont az nélkülözhetetlen, hogy tudjanak majd a játékosok blöffölni, és legyenek kötélből az idegeik. Hétfőtől szombatig, mostantól kezdve minden este 6 játékossal találkozhatnak majd önök, és a 6 játékos közül a legjobb pókerarc nyeri minden este a 2 millió forintot. És ez a játékos visszatér majd a heti döntőbe vasárnap, ahonnan viszont egy valaki 7 millió forinttal távozik. És így megy ez majd 6 héten keresztül, aztán a 6 vasárnap győztese versenybe száll a garantált 50 millió forintért. Így van. A garantált pedig ugye azt jelenti, hogy ezt a pénzt biztos, hogy elviszi valaki. Na de, nézzük a játékszabályokat. Kérem szépen, kérdéseket fogunk feltenni a játékosoknak. Minden kérdésért változó összegű nyereményt lehet fordulónként kapni. A játékosok majd úgy fognak válaszolni, hogy megnyomják az A, a B vagy a C gombot, és aztán majd meglátjuk, hogy kinek lesz a legtöbb, vagy kinek lesz a legjobb pókerarca. A forduló végén a szomorú hír ebben az, hogy sajnos búcsút veszünk mindig majd egy-egy játékostól, de nem biztos, hogy az a játékos megy, akinek a legkevesebb pénz van a számláján. Pontosan azért, mert hogyha valaki megnyomja a gombot, akkor kiszáll.
Ez azt jelenti, hogy hazaviheti mindazt a pénzt, amit addig megnyert. Ha azonban nem nyomja meg senki a gombot, akkor viszont valaki kiesik. Ezt meg kell különböztetni. És nem visz haza semmit, egy fillért se, hogyha a sorrendben a leghátul áll. De ezt önök úgyis idővel meg fogják szokni, ebben biztosak vagyunk. A játék azonban nem itt indul, hanem egy estével korábban, amikor a ma esti 6 játékos először találkozhat egymással. Ez egy nagyon-nagyon fontos momentum a mai játéknak, úgynevezett pszichológiai hadviselés indul el ilyenkor a játékosok között. Először is bemutatkoznak, megpróbálhatják, hogy hogyan blöffölnek, megpróbálhatják leleplezni a többieket, hogy ők hogyan blöffölnek, és egyedül is elmondják a véleményüket a többi 5 játékosról. Tehát a harc az 50 millióért már a vallatás során elindul, és nem csak itt a stúdióban. Ez történt tehát tegnap, mi most megmutatjuk csak önöknek, hogy hogyan is telt ez a tegnap esti találkozás.